üdvözöljük a Tisza-tó Apartman Parkban, ahol a természet szépsége és a kényelmes pihenés találkozik. Cégünk célja, hogy vendégeink számára felejthetetlen élményeket és minőségi szolgáltatásokat kínáljon egy idilli környezetben. A Tisza-tó szívében elhelyezkedő apartmanjaink modern felszereltséggel és barátságos atmoszférával várják a látogatókat. Legyen szó családi nyaralásról, romantikus hétvégéről vagy baráti összejövetelről, nálunk mindenki megtalálja a tökéletes helyet a pihenésre. Apartmanjaink különböző méretűek és stílusúak, így könnyedén alkalmazkodnak az ön igényeihez. A gyönyörű tóparti környezet lehetőséget biztosít számtalan szabadidős tevékenységhez, felfedezheti a természet csodáit kerékpárral vagy gyalogtúrákon keresztül, horgászhat, vízi sportokat űzhet vagy egyszerűen csak élvezheti az éppen ön elé táruló panorámát. Az Apartman Park területén számos kényelmi szolgáltatást kínálunk, ingyenes wifi, parkolási lehetőség és étkezési lehetőség áll rendelkezésére. Célunk nem csupán az aktív kikapcsolódás biztosítása, hanem egy olyan hely megteremtése is, ahol vendégeink feltöltődhetnek. Fedezze fel velünk a Tisza-tó varázslatos világát! Látogasson el weboldalunkra, hogy többet megtudjon aktuális ajánlatainkról és foglalási lehetőségeinkről. Várjuk szeretettel!